Május 19-én a Gramma Communications megarendezvényén a VMware bejelentette, hogy a második negyedévtől kapható lesz a VMware vSphere 4. A több mint 400 ember gyorsan megtöltötte a Ramada Plaza konferenciatermeit. A rengeteg érdeklődő mellett a legnagyobb IT cégek is képviseltették magukat a helyszínen. Az esemény nyitó előadását Marek Svierad, a VMware kelet-európai regionális igazgatója tartotta, majd az exkluzív bemutatók sorában a MOL és a CIP Bank osztotta meg az érdeklődőkkel tapasztalatait. Egy rövid kávészünetet követően a Cisco kínált hálózati megoldásokat előadásában, majd az Intel szemszögéből kaphattak nagyobb rálátást a virtuális adatközpontok valódi előnyeire, végül mindezek technikai hátteréről a VMware technológiai prezentációja adott teljesebb képet. The most important thing about virtualization is really how we look at the total cost of our data centers and how we can make our data centers more efficient. So if you look at today's average data center, if you look at the data center which has 5 servers or 10 servers, or a company which has 100 desktops, what we see is that they're very, very underutilized. We see that we have 10% of the CPU being utilized, but they need a lot of power, they need a lot of electricity, and this is not only expensive, but this is very bad for the environment. So if you look at one average server in the data center, it's producing more than 2 to 3 times a CO2 output than your average car. So if we can talk about really using the servers properly, and if we have, let's say, a 10 server environment, and we can bring it down to a 2 server environment, that's A, saving a lot of money, but B, helping the environment quite dramatically. So I think virtualization is something where we can really combine, on one hand, the idea of saving money, and in today's crisis this is something very important. On the other hand, also about helping the environment a little bit. Délután kétféle program közül választhattak az ide látogatók. Az egyes szekciókban a Dell SMP, a Symantec, a Fujitsu, az IBM és a Sun osztotta meg ismereteit az érdeklődőkkel. A kettes szekcióban ez alatt a McAfee, a Vision Core, a HP, a Wise és a NetApp prezentációját látogathatták a vendégek. A virtualizáció nem csak a legnagyobbak kiváltsága. A VMware vSphere Essentials változata kifejezetten kisebb vállalatoknak készült. So this is, I think, one of the big aspects of virtualization for the average user. And you know, even if we look at something like the Mac computer, people have the Mac computer, but with VMware and VMware Fusion, you can now run on your Mac computer also a Windows environment. So making 2 computers out of 1. And this is really about what virtualization is about. Taking one physical device and putting 5, 10, 50, 20 virtual devices on top. Think about the phone, or think about electricity. Do we need to pay for 1,400,000 of electricity up front, or do we pay as we go? Do we pay for 1,400,000 of phone time, or do we pay as we go? We do pay as we go, and if we want a new phone device, oftentimes we get that for free from our phone provider. So why can't we do the same thing with the computer or the server? Why can't we pay as we go, per week, per month, per year, and not necessarily spend, you know, the capex to buy that, just to spend to buy that environment which is not that effective, but maybe to rent it for a little. A VMware Sphere 4 egységesen kezeli a nagy infrastrukturális csoportokat. A felhő felépítés lehetővé teszi, hogy az alkalmazások a szerverek közt vándoroljanak, terheléstől, időtől és más paraméterektől függően. Alacsony terhelési értékeknél a virtuális gépeket kevés szerverre teszi át, és a felesleges hardvereket lekapcsolja. A VMware vSphere 4 segítségével a tervezett és nem tervezett leállások ideje jelentősen csökkenthető, az erőforrások jól kihasználhatóak és energiát is meg lehet takarítani.